pihenjek egy kicsit. Én még fejlődésben vagyok. Hát, adjuk ezt a rossz szöveget, na, indulás. Eszter, tényleg nem veszitek észre, hogy már egy órája körbe mászkálunk? Hát akkor végül csak eltévedtünk. Pedig egy rendes elektrongyereknek ilyenkor már rég ágyban a helye. Jó van, na. Hát olyan egyforma minden vasatomát, nem csoda, hogy megkeveri az ember. Ez a mikrobi? Hát, az biztos, hogy te unalmas egy ilyen vasatom lakótelep. Ez egy rajzfilm. Ezért bizony kár volt meglógni otthonról. De te Döme, te minden áron indiánokat akartál játszani. Nem veszekedjetek már, azzal nem megyünk semmire. Igaza van Eszternek. Figyelj, van egy ötletem. Én, mint az egész vasatom lakótelep nagy fekete lábú indián főnöke. Hát, ami azt illeti, elég fekete a lábad, ideje lenne megmosni. Na. Szóval, az összes elektron közül én tudok a legszebben, legvérfagyasztóbban indián bőrben. Hát, az biztos. Üvöltök egy kicsit. Biztosan meghallja Proton papa és Neutron mama. Jó. Zseniális vagy, de csinálj. Egyszerűen huligánok! Készülök strandban íroznak, üvöltenek! Játszunk.